voltam, mert én még azt is el tudtam volna hinni, hogy egy ilyen estén nagy... Több helyzete van a vendégcsapatnak, de mezőnyben egyre közelebb vagyunk ahhoz, hogy kiegyenlítettnek mondhassuk a mérkőzést, és Thiago lövőre. Thiago! Bravo! Gyorsan elvégzett oldalberugás. Szép a csel, Thiago! És ott a gól! Felpassz, Rábus földre kerül, beszorítja a labdát a lábai közé, de sikerül megszereznünk így is. Thiago! És bepattan! Nézzük is tényleg. Körben nézek kifejezetten szép számmal jöttek a személyeink. Thiago közben a helyzetben, és ott az újabb gól! Szerman. Na most jön Östör. És már is kapja a labdát. Keresztbe! Ott van! Oldalon. Azért megoldja, hogy odalopja magát lövőtámasokon belőle, és azt is megoldja, hogy összejön tőle. Thiago, Thiago! Jaj, de szép gól! Tényben próbálta tovább tenni, aztán visszaszerzi, azt nem szabad lefújni, hiszen nem volt fal. Most a lövés, és bent is! Fontos. Szerman, nem vagy Thiago. Thiago egy után megindul a jobb szélen, és bevágódik a labda. Bravo! Látszik a mérkőzés, van még azért majdnem 12 perc hátra, de most már tényleg felszabadultan lehet játszani, és lehet lőni a gólokat. Talán lövés lett volna, egyébként sem volt igazán fontos. Többében 20 másodperc, jó a csel, és gyönyörű! A vigasztalta, hiszen fél óra elteltével Szerman duplázott, így visszaállt a két gólos különbség. Az egy sorsfordító gól volt. Labda, Thiago, Thiago, Thiago! Sziasztok a labdát ott lövőre, de hála az égnek. Alexis úgy érezte, hogy onnan nem lőne, és mi viszont lövünk egy gólt! Végig így lesz, de az azért látszik a veszprémieken, hogy varázsütésre nem oldódott meg minden problémájuk, és Thiago ebben a pillanatban... Eddigi összes magyarországi meccsen eredményes Thiago Alves Cardozo köszönve. Jól kezdtük a mérkőzést, és szerencsére. Lukász, elkezdik az utolsó perc, de mielőtt elkezdődött! És befelé is jó a csel. Thiago még mindig. Oly, meg. Thiago. Hatházit sikerült megvernie, oldalháló. Thiago. Lukács kérte volna. Lukács inkább visszaveszi, felnéz az órára. Mindenki tudja, hogy már csak maximum 2 támadásuk van. Thiago! Télen. Thiago. Előre egy nagy lövés! És azt a Thiago az, aki nem indul a messzizet, sem tudja megakadályozni. Thiago. Csilogja a távolságot, és meg az átforgatás. Thiago. Hogy jó lenne valami hasonló mérkőzést játszani esetleg, mint amilyen az őszi volt. Thiago közben, jobb a cselek, Thiago éleszögből, közél, Thiago. Lefogosít a szélen. A dolgok menetét.
Tiago onnan akár lőhet is! Szokott jönni a cselekvi felé. Helyette inkább egy lövés, és egy hata. Spandler. Inkább Lucast választja. Tiago. Na, egy megindulás. Tiago! Tiago! Az első perc. És már nem mi kezdtünk ki, sokat tudnálunk alap. Tiago át. Vincent védekezik vele szemben, és aztán Milavec kérte volna. Lucas inkább visszaveszi, felnéz az órára. Mindenki tudja, hogy már csak maximum 2 támadásuk van. Tiago! Nagy István, hogy az egy ellen szerelünk és fordulunk. Tiago, Tiago, jó a csel, és még jobb a védés. Tiago. Éles a szög. Megpróbál gyorsítani. Előrébb, de Tiago az, aki bal oldalt egészen lövésig viszi a labdát. Mondani sem bírom, annyira sok volt. Esélye sem volt a védésre. Lucas. Tiago. Ó, megindul. Nem is kellett akkor a cselbe mutatnia. Verbalizálnom, és akkor lehet, hogy több ilyen lövést látnánk. Tiago! Papírt akarta először elővenni, azért nem ment a sárga a kártya mellől, másod csak hogyha a sárga is látszik egy picit. De mindegy, ennyit a sztoriról. Valami vissza Tiagohoz. Tiago, onnan lehet aztán lőni a útba. Tiago, az jó helyzet. Hát, nem baj, még így irányul a labda. Tiago. Lépő. És így jó Suscsáknak. Pályán. Tiago. Kifelé a csel, és most a lövés. Megint védenie kell. Tiago! Tiago elindul! Tiago! Páblokkol bele! Tiago. Tiago.
szög, a hosszú kamin nem érkezik senki. Oda Lucas arcán legalábbis az látszódott, hogy nem így akarták megoldani. Mindegy, mert náluk a labda, Thiago! Johnny, perna esquerda aí, foguete. Agora, assim, vem trabalhando ali, roubou, passou por tudo ali, cortou, centro de quadra, golaço! Em cima do marcador, que era o Johnny, roubou a bola, carrega ali no centro da quadra, carrega o Arthur, bateu, é gol! Setor defensivo, só na marcação, achou bem ali, agora vai pra cima, Gil, vai pra cima, rodou de lado, quem sabe o gol do Beck, é gol! Perna direita, prende de qualquer maneira, vai tentando essas coisas, o Thiago, né? O Thiago, 16, é ele novamente, passou por um, passou por dois, o Leite tocou, agora gol! Ali pro Denner, ele carrega lá do outro lado, a equipe do MEC vai se movimentando, recebe mais atrás ainda Denner, sem a marcação do Thales, sobrou, e vem carregando agora, Juninho carregou a tour pro Denner, o torcedor agora passa perto, voltou no toque. Leandro, né, estão acompanhando aí, também a nossa jornada esportiva, tivemos aí, eu repito, vai Denner! Microfone ligado, né, deu pra perceber que o Reinaldo manda. Olha o MEC, bateu, sai por baixo, corregou, roubou o Gil, carrega, resbalou, é o Thiago, carregou o Thiago lá do outro lado, vai Thiago, defendeu! Já confirmamos aqui. Vamos ver aqui, esse é jogador, ele não é da comissão técnica, reclamou ali com a arbitragem, e a arbitragem já pegou o cartão, tocou de lado com o Leite, vai carregar! Pegando, vai tentar. A pancada, Marco Túlio com o pé, defende. Bola vai sobrando com o Gil, marcação do Leite. Tocou errado, armou o contra-ataque, carrega o Beck, vem com o Thiago pro Gil, na trave! Do lado ali do dedo nos pés dele, lá do outro lado vai girando a equipe do Beck, saiu da marcação, tocou pro dele, girou, protegeu, bateu de lado, quem vem? Passa pernas! Campeão Paranaense, a série, o Copa União.